A nyugati emberek nagy részének elég önmagában meghallani a halál szót ahhoz, hogy elborzadjanak. És mivel pszichológiai alaptétel az, hogy az emberek a legjobban attól félnek, amit nem ismernek, így már ott is vagyunk a félelmek alapvető gyökereinél, és jöhet a gyógymód. Hallgassuk Lámaolé Nidát, aki a tibeti buddhizmus tanításain keresztül elmondja nekünk, hogy vajon mi történik velünk a halál után. Annyi vallás van, és mind különböző fajta halált képzelnek el, de a buddhizmus egy teljes rendszerrel rendelkezik e tekintetben. Azonban nem az összes buddhista iskoláról van szó. Vannak olyan emberek, akiknek Buddha nem adta meg ezeket a tanításokat, de akiknek igen, mint a tibeti buddhisták, főként a 3 régi iskolában, a tibeti buddhizmus vörös sapkás iskoláiban, azoknak van jó néhány elkápráztató tanításuk a halálról, amelyekkel 1972 óta a tudomány is foglalkozik, és én magam is tanítottam 1987 óta több mint 80 000 embernek világszerte. Ez Becskén is megtörtént 2-3 alkalommal, ezek fantasztikus tanítások. Ők azt mondják, először a testünk szilárd részei felett veszítjük el az uralmat. Elveszítjük az erőnket, meg kell támaszkodnunk. Nem tudjuk már egyenesen tartani a testünket. Úgy mondják, hogy a testünk a földhöz válik hasonlóvá. Ezután a test folyadékai felett veszítjük el az uralmat. Orrunk és szánk folyik, aztán ez abba marad. Úgy tartják, hogy testnedveink a vízhez válnak hasonlóvá. Ezután a test hőjét sem tudjuk megtartani. A végtagok végétől kezdünk befelé haladva kihűlni. Ezután a levegő felett veszítjük el az uralmat. Légzésünk nehézzé válik, aztán egyszer csak 3-szor nagyon hosszan lélegzünk ki, és a 3. alkalom után nem veszünk újra levegőt. Ez az a pont, amikor az emberek azt mondják, halott. Születésünk előtt, amikor a sperma találkozott a petesejttel, és genetikai anyagunk, emberi testünk számtalan, ha jól emlékszem 13 trillió sejtjévé vált, akkor az apa energiája felfelé mozgott. Ezt fehérnek tapasztaljuk, és a fejünk tetejénél helyezkedik el körülbelül 8 ujjnyira az eredeti hajvonaltól. Tehát amikor 3. alkalommal lélegzünk ki, és nem veszünk újra levegőt, akkor először ez a fehér energia, ez kezd el lefelé haladni a testünk közepén körülbelül 10-15 percen keresztül. Ez alatt egy hum hangot hallunk, amely lefelé halad a testünkben. Egy holdfényhez hasonló fényt látunk, nem éles, hanem nagyon tiszta. Ekkor a 33 haragból származó érzelem nagy fehér tudatosságá válik. Emlékszünk emberekre, akikkel azelőtt voltunk, és egyéb ehhez hasonló emlékeink és tapasztalataink vannak. Ez egy nagyon erőteljes időszak. Emberek, akiket pár perc öntudatlanság után élesztenek újra, be is számolnak erről. Miután az apa fehér energiája megérkezett a szív szintjére, 4 ujjnyival a köldök alatt, a testünk közepéről, az anya petesejtjéből származó vörös energia elindul felfelé. Egy áh hangot hallunk, a testünkben felfelé mozogni. Nagyon meleg vörös fényt látunk, mint egy naplemente. Ekkor 40 a vágyból származó érzelmünket tapasztaljuk. Ezek ekkor rendkívül erőteljes gyönyörré alakulnak. Amikor ez a kettő találkozik a szívközpontban, először minden sötété válik, elveszítjük öntudatunkat. Itt 7 a nem tudásból származó érzelem tűnik el. Ezután egy iszonyatosan erős fény következik. Ennek az erőteljes fénynek az a hatása, hogy tudatosságunk minden ereje, tapasztalataink minden ereje a szívközpontban gyűlik, a testünk közepébe. Ezután ez minden irányba kisugárzik. Egyszerűen mindenhova eljut, és ez egy csodálatos és elkápráztató dolog. Ha meg tudjuk tartani ezt az állapotot, akkor buddhák vagyunk. Tudatosságunk kiáramlik, egyre csak távolabbra, és akkor valójában mindenütt ott vagyunk. Magunk vagyunk a múlt, a jelen és a jövő. Tudatunk mindent tartalmaz. Számtalan testben jelenhetünk meg számtalan helyen, hogy a lények javára váljunk. Ekkor elértük a megvilágosodást. Nagyon ritka az, hogy képesek vagyunk erre. Politikailag inkorrektek voltunk, elkerültük a dolgokat, nem voltunk őszinték és nem meditáltunk, nem voltunk mások iránt együttérzőek, akkor
akkor nem tudjuk ezt megtapasztalni. És ez esetben öntudatlanokká válunk 68 órára, ami az én megállapításom. Tudom, hogy a tibeti halottas könyv 3,5-4 napot mond, de ez azokra az emberekre vonatkozott, akik a harmadik világra jellemző körülmények között éltek még sok évvel ezelőtt. Se áram, se lámpa nem volt, nagyon kevés külső tapasztalat érte őket, mindig ugyanazok a dolgok, ugyanaz a világ, ugyanaz az étel minden nap. Akik így éltek, többet is alszanak. Így a halál utáni öntudatlanságuk is hosszabb. De azokban az esetekben, amikor a halottak jöttek hozzám, mint például a saját anyám, és volt jó pár egyéb eset is, amikor valaki, aki meghalt és a lámája voltam, ott volt mellettem, ilyenkor mindig 68 óra telt el. Most mondjuk képzeljük el a halottat. Ha nem rendelkezett különleges képességekkel, ami azt jelenteni, hogy elérnék a buddhaság állapotát, akkor várhatod, hogy 68 óra múlva felbukkannak, tehát 3 nappal és 3 éjszakával azután, hogy meghaltak. Mi történik akkor ezekkel az emberekkel? Nos, először teljesen öntudatlanok. De még amikor fel is ébredünk a halál folyamatából, nagyon érdekes dolgokat tapasztalunk. Alapvetően nagyon zavarodottak vagyunk, mert nincs fizikai testünk, amelyhez a tudat kapcsolódhatna. Nincsenek érzékszervi benyomások, amelyek kapcsolódhatnának. Oda megyünk, ahová akarunk. Ha Dániára gondolunk, egyből egy vörös tehenet látunk, ha Németországra, akkor autópályát, ha Afrika jut eszünkbe, sivatagot látunk. Bármilyen helyre is gondolunk, egyből ott vagyunk, mert a tudat egyszerűen összesűrűsödik ezeken a helyeken, és megtapasztalja azokat. Sőt, ami talán még fontosabb, rendkívül intelligensek vagyunk. Ekkor, amikor a tudatunkat nem kell egy testen, egy normál fizikai testen keresztül működtetni, számos hihetetlen képességgel rendelkezünk. Többek között úgy halljuk az emberek gondolatait, mintha kimondanák azokat. Eléggé meglepő lehet az, amikor halljuk, hogy barátaink, családunk és mások miket gondolnak rólunk. Ez eléggé összezavarhat bennünket. Ott van az a tény is, hogy elmennek akkor, amikor mi megjövünk és beszélni kezdünk. Átmennek rajtunk, vagy ránk ülnek a székre. Elég udvariatlannak tűnnek. Egy héttel ezután, tehát 3 nap öntudatlanság és még egy hétre rá, körülbelül a 10. napon a halál után rájövünk, hogy meghaltunk. Odaállunk a tükör elé, és semmit sem látunk. Forró vízbe rakjuk a kezünket, és nem éget, vagy homokon járunk, de nem hagyunk lábnyomokat. Ekkor azt mondjuk, biztosan halott vagyok. Ez ekkor a második sok. Így újra öntudatlanok leszünk, de ez már nem tart annyi ideig. Aztán, amikor magunkhoz térünk ebből a második sokból, 2 fajta tudat működik bennünk. Még ott van az előző életből megszokott tudatunk, azok a dolgok, amiket megszokásból csinálunk, és aztán ott vannak a tudatalatti benyomásaink is. Érzéseink, motivációink és egyéb dolgaink. Többé-kevésbé a 10-től a 25. napig ez a 2 fő áramlat váltakozik. Néha újra az előző életünkben találjuk magunkat, néha valami teljesen új jön fel, ami a következő életünk felé hajt minket. Ezután 3,5 héttel az erős tudatalatti benyomások nyernek, és láthatóvá válik, merre haladnak az emberek. Itt, ha palotákat látnak, valószínűleg nagyon gazdag és csodálatos újraszületésük lesz. Ha fegyverraktárakat látnak és hozzá akarnak jutni a fegyverekhez, valószínűleg harcolni fognak a következő életükben. Ha egy szeretkező párt látnak, átlagos emberi életük lesz. A kövek vagy bokrok mögött akarnak elbújni, valamint állatokkal találkoznak, és arra gondolnak, hogy közéjük szeretnének menni, hogy kikerülhessenek ebből a zavarodottságból, akkor kevesebb intelligenciával fognak megszületni. Ha nagy égséget és szomjúságot éreznek, az szintén nem jó jel. És főleg, ha sok harag és gyűlölet van jelen, valószínűleg sok ellenséggel és fájdalommal fognak következő életükben találkozni. Ez idő alatt a 7. héthez közelítve a halál után a 6 különböző létbirodalom valamelyikébe fognak kerülni.
Nagyon nehéz ekkor már hatni az emberekre. Némi jót tehetünk velük a haláluk után, főleg a hét azon napján, amikor meghaltak. Ha például pénteken haltak meg, tegyünk a nevükben valami jót az elkövetkezendő 6 pénteken. Kívánjatok boldogságot nekik, gondoljatok jó dolgokra, amiket csináltak, és így tovább. Ez nagyon-nagyon hasznos a hétköznapi embereknek. Think of good things they have done and so on. This is very, very useful. Van még egy dolog, ami szintén nagyon hasznos lehet. Ha az emberek nem voltak vallásosak, mondjuk azt nekik, hogy képzeljék a lehető legjobb dolgot a fejük fölé, és képzeljék azt, hogy oda akarnak menni, és erősítsük bennük ezt az érzést, hogy van valami a fejük felett, ami nagyon jó, és oda akarnak menni. Ez nagy segítség. That's a great help.